Hölgyeim és uraim, ifjú hölgyek és urak! Sok szeretettel köszöntöm Önöket Pilismaród község önkormányzata rendkívüli testületi ülésén. A mellékelt jelenléti ív alapján is látszik, hogy a testület határozatképes, ezennel a mai ülést 16 óra 1 perckor megnyitom. A kiküldött napirendi pontok és a hozzájuk tartozó előterjesztések a törvényben meghatározott módon, időben kimentek. Ez alapján a következő napirendeket szeretném elfogadtatni elsőként a testület tagjaival egy kiegészítéssel. Első napirendi pont Pilismaródi Közös Önkormányzati Hivatal alapító okiratának jóváhagyása. Második napirendi pont Pilismaród község önkormányzata 2025. évi munkatervének elfogadása. Harmadik egyebek napirendi pont, negyedik ünnepi köszöntők. Napirend előtti felszólalás lehetőségét szeretném kérni, hogy a testület ezt hagyja jóvá a Bozoki Mihály Általános Iskola diák önkormányzatának a működésével. Aki a napirendi pontokkal így egyetért, kérem kézfeltartással jelezze. Köszönöm. Egyhangú igen szavazattal elfogadtuk. Ezennel napirend előtti felszólalás lehetőségét adom meg általános iskolán képviselőjének. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket a záró képviselőtestületi ülésen. Elnézést kérek, ha hangom nem tud begalázódni. A diák önkormányzat vezetői jöttek el vele, hogy ezen az ünnepi testületi ülésen boldog karácsonyt kívánhassanak Önöknek. Boldog karácsonyt megérdemelt, jó pihenést, jó egészséget, és minden jót, amit az ember csak kívánhat a társainak. És engedjék meg, hogy ezúttal, vagy egyúttal meghívjam Önöket szerdán délután 4:30 az iskolában tartandó karácsonyváró ünnepségre, hogy együtt várhassuk meghitt keretek között a karácsony. Köszönöm szépen, és akkor a gyerekek kívánok előre. Gyerekek készítettük, hogy itt tekintsenek rájuk. Köszönjük szépen, és nagyon boldog karácsonyt kívánunk. Most pedig eredményesen. Köszönöm. Még a szót egy pillanatra visszavenném, nem a csapongás okán, hanem ahogy megbeszéltük, az iskola küldöttsége most elhagyja a helyszínt, de önöknek, nektek is szeretnénk megköszönni. Egyelőre még csak egy ilyen aprósággal az árvízi védekezésben
betöltött szerepeteket, a szorgos munkátokat. Köszönöm. Ha szabad, akkor a diák önkormányzat vezetőjének egy kis emléklapot átadnék. Gyerekének. Köszönöm szépen. Férfiasan készülésről. Köszönjük. Áldott végös karácsonyt kívánok. Első napirendi pont Pilismaroti Közös Önkormányzati Hivatal alapító okiratáról kell, hogy döntést hozzunk. Törvényi kötelezettségünknek kell megfelelni ez ügyben. Pilismarot község önkormányzatának képviselőtestülete a 102/2024-es számú határozatával elfogadta a közös önkormányzati hivatalnak a létrehozását, de ehhez alapító okirat módosítására is szükség van. Jegyző úr elkészítette az alapító okirat módosítását. Ugye a törvényi kötelezettség szerint egy módosító dokumentumot kell beadni, és egy új egységes dokumentumot. Ezúton köszöntöm Herman Jenőné polgármesterasszonyt Dömösről, és Olá Imre jegyző urat, aki jegyzőnek nevezem, de ugye kirendeltség vezetőként végezte eddig is, és ezután is így fogja végezni a munkáját, de maximális szakmai tudással és eltökéltséggel, és már most látszik, hogy jelentős szakmai segítséggel. Ebben az alapító okiratban azok remélhetőleg a kincstár által is elfogadható szakmai követelmények alapján kellett módosítást eszközölni. Adminisztratív kötelezettség ez, jegyző úrnak ezúttal ebben a formában is átadom a szót, hogy számoljon be, legyen szíves a módosításokról. Köszönöm szépen, polgármester úr, a szót. A polgármester úr nagyjából elmondta a háttérinformációkat. Ugye a testület döntött róla, hogy a két hivatal összeolvad, illetve beolvad a Dömösi hivatal a Pilismaroti hivatalba. Ennek azért is van jelentősége a beolvadásnak és nem az összeolvadásnak, hogy a Pilismaroti hivatal nem szűnik meg, így az alapítóját sem kell megszüntetni, hanem egy módosítással gyakorlatilag lekezeljük ezt a beolvadásos történetet. Itt ami nehézség volt, hogy a Pilismaroti hivatalnak egy 13-as alapítóokirata volt a legfrissebb, és az viszont egy másik sablonba íródott, mint amit most megkövetel a MÁK, így a módosítással kicsit megszenvedtem. Azt gondolom, hogy tartalmaz mindent. Itt a MÁK-kal egyeztetve még egy kis technikai változtatást javasolnék a testületnek, hogy a határozati javaslatokat szedjük külön, vagy javasolnám külön szedni, és a módosítást külön elfogadni, vagy az egységes szerkezetet külön elfogadni. És reméljük, hogy akkor a MÁK-nak a rendszerébe ezt fel tudjuk majd követni. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Köszönöm. Képviselőtársaimnak van-e kérdése, hozzáfűzni valója ehhez a napirendhez? Amennyiben nincsen, úgy azzal a határozati javaslattal élek, mely szerint Pilismarot község önkormányzata képviselőtestülete jóváhagyja a Pilismarot község önkormányzat polgármesteri hivatala alapító okiratának módosítását. Pilismarot község önkormányzat képviselőtestülete jóváhagyja továbbá a Pilismaroti közös önkormányzati hivatal alapító okiratát. Pilismarot község önkormányzata képviselőtestülete felkéri a polgármestert és a jegyzőt az alapító okirat módosításával kapcsolatos további teendők elvégzésére, a Magyar Államkincstár törzskönyvi nyilvántartásba vételéhez szükséges egyéb eljárások megtételére. Aki a javaslattal egyetért, kérem kézfeltartással jelezze. Köszönöm. Egyhangú igen szavazattal elfogadtuk a napirendi pontot. Második napirendi pont Pilismarot község önkormányzatának 2025 évi
munkaterve. A szervezeti és működési szabályzat alapján a képviselőtestületnek a munkatervben meghatározottak szerint évente 8 alkalommal ülést kell tartania. Törvényi kötelezettség szerint napirendi pontok javarészét be kell építeni, már most előre ebbe a rendszerbe. Természetes, hogy nem tudunk még arról pontos információkkal szolgálni, hogy ezeken a testületi üléseken milyen egyéb napirendi pontok lesznek. Az biztos, hogy a képviselőtestület rendkívüli ülések kivételével július 1-e és augusztus 31-e között nem fog ülésezni. Nyilván, ahogy idén is, meg tavaly is lesznek olyan esetek, pályázatokkal, egyéb ügyekkel kapcsolatban, amikor döntést kell hozni és össze fogunk ülni. A testület a rendes üléseit a munkatervben meghatározott időpontban tartja. Ragaszkodunk, illetve nem ragaszkodunk, de előirányozzuk az eddig megszokottak szerint a hónap utolsó hetének a keddi napját. Ha alkalmazkodni kell képviselőtársainknak a munkabeosztásához, akkor annak nyilván igyekszünk majd megfelelni. Van a kérdése képviselőtársaimnak? Amennyiben nincsen, ugye azzal a határozati javaslattal élek, melynek alapján Pilismarót község önkormányzata képviselőtestülete a képviselőtestület 2025. évre szóló munkatervét az előterjesztés szerint elfogadja. Aki ezzel egyetért, kérem kézfeltartással jelezze. Köszönöm. Egyhangú igen szavazatokkal ezt elfogadtuk. Harmadik napirendi pont az egyebek, amiben elsőként szeretnék beszámolni egy örömteli hírről. A múlt hét utolsó napján érkezett meg az a minisztériumi levél, amelyben tájékoztatnak arról, hogy 2025. évben a falunapra sikerült egy érvényes 3 millió forintos pályázat alapján támogatást nyernünk, illetve egy másik nyári rendezvényre 2 millió forint támogatás fog érkezni, ami sokunk emlékében él, hogy az NDK és NSZK-s időben, ami a Balatonnál nagyban megtörtént, az Pilismaróton kicsiben lezajlott, tehát NDK-NSZK családi találkozóknak voltunk a helyszínei. A pán-európai piknik kapcsán, ugye, ami a német újraegyesítésnek lehet mondani, hogy az előszele volt, ennek a mintájára mi szeretnénk egy hagyományteremtő rendezvényt a nyáron megtartani, nem a pán-európai piknik időpontjához közelítve, hiszen az majdnem, hogy egybeesik a mi augusztus 20-ánkkal, vagy a Pilismaróti augusztus 19-ével, de várunk olyan veteránautósokat és olyan nagyköveti jelenlétet is, amiben meg tudunk emlékezni szerintem sokunk szívét újra megdobbantó egykori eseményekről. Ez lett volna ez az örömteli bejelentés. Az, hogy mennyire örömteli bejelentés, hogy most az évet összefoglaljuk, azt nem tudjuk. Mert mindig úgy futunk neki a következő évnek, hogy reméljük, hogy jobb lesz, mint az előző volt. Valós igaz az, hogy nem kevés nehézséggel kellett szembeszállni a 2024. évben, és alpolgármester asszony segítségével, illetve nem akarok más tollával ékeskedni, munkájával, néhány képkocka levetítésével szeretnénk ezt az évet így módon is zárni és előtte bemutatni. Ha javasolhatom, akkor először vigyük végig ezt a kisfilmet, és utána akkor kockáról kockára még erről beszélünk. A villanytán érdemes lenne lekapcsolni, nem? Ezt meg... Köszönöm, Vincent. Ülj le. Jó vagyok.
Köszönöm. Annyi, hogy villanyt fiatal emberek közül valakitől hadd kérjem. Köszönöm. Igen. Meg vagyunk teljesen jól. Ez minden bizonnyal a Magyar Kultúra Napja. A Magyar Kultúra Napján nagy örömmel látjuk minden alkalommal, ami állandó fellépőinket, az énekkart, az őszikéket, illetve a kicsiket is. Ugye az utolsó előtti kép talán ezzel zárult, hogy sikerült összehozni a falunak a legtapasztaltabb és legkevésbé tapasztalt versenyzőit, tehát mindig ékesítik és színesítik a fellépéseinket. Iskolai és óvodai programokkal mi önkormányzati szinten is úgy számolunk, és nagyon köszönöm mind óvodavezetőasszonynak és iskolavezetőasszonynak a támogatását, hogy bár nem napján ünnepeljünk meg nemzeti ünnepeinket, de így a kicsiknek a részvételével nem csak tömeget, hanem hovatartozást szeretnénk képezni. És így ez megvalósult, az utolsó ilyen kép, tehát ez nyilván március 15-e kell, hogy legyen az öltözékek alapján, de október 23-án is talán utoljára benne van, és akkor is együtt voltunk. Itt Erős Gábor képviselő úr és Popovics György úr, megyei közgyűlés elnöke látható, az egyik első ilyen öröm volt. Átadtuk az idei év talán februárjában a fitnessparkot, ami egy régóta húzódó ügy volt. Ugye a Dunára tervezték ezt korábban, de sikerült változtatást eszközölni, és így, hogy a faluba került a fitnesspark, bízom benne, hogy egyre többen, de az biztos, hogy lényegesen többen tudják igénybe venni. Olyan régi pályázat volt, hogy a 6 millió forintnak az inflációval 7 millió forint lett a vége, hogyha erre jól emlékszem. Az óvodával kapcsolatban kiemelt ünnep volt az óvodának az 50. születésnapja. Úgy neveztem a Márton-napi ünnepen is, hogy az öreg hölgy, tehát 50 évesen, akkor én már nagyon öreg vagyok, és hölgyek életkorával nem foglalkozunk, de az 50 éves óvodai születésnap egy nagyon megható olyan ünnep volt, ahol a régi kollégákra is gondoltak az óvoda vezetői, és egy nagyon szép helyi identitást erősítő program kerekedett ebből. De minden igaz, ez a gyereknap és egyben főzőverseny, ami bár nehezen indult, de ha jól emlékszem, akkor 6 csapat részvételével zajlott. Hát minden szennek maga felé hajlik a keze, azt ki kell emelnem, hogy versenyen kívül indultam, de a pálinka főzőben készült tejbe papi, az a közönségdíjat elnyerte. Sokunk számára azt gondolom, hogy szent vagy szinte szent embernek az élete és Pilismaróti kötődése ihlette meg azt, hogy létrehoztuk a Ber Miklós díjat, aki június 2-án ünnepli a születésnapját, és a június 2-ához legközelebb eső vasárnap szeretnénk ezt a díjat minden évben átadni. Ez egy ifjúsági díj, tehát semmiképpen nem arról beszélünk, hogy emlékeznénk Miklós atyára, hiszen itt van közöttünk gondolataival, és lehetne fogalmazni intelmeivel. Miklós atya partner volt ebben, nagyon hálás volt ezért, hogy így is gondolunk rá. Egy hölgynek és egy úrnak a krisztusi kor az életkori határ, tehát 33 év alatti hölgynek és úrnak adhatjuk ezt át. A kultúra, a művészetek, a sport, a tudomány
oktatás, közösségépítés területén kiemelkedőt nyújtó pilismaróti születésű, vagy Pilismaróton legalább 10 évet itt élő ifjúnak adjuk át. Ebben az évben Markó Évának, Évinek, illetve Demjén Patriknak adtuk át ezt a díjat. Ugye Éva rendkívül sokat tesz minden közösségi rendezvényen a faluért, bár még nagyon fiatal, de itt évtizedes távlatról lehet beszélni. Patrik pedig azt gondolom, hogy hatalmas tehetségként, jelenleg első osztályú labdarúgó kapusként bízom benne, hogy egyre többet és többet fog tenni a falu hírnevének az örökítéseért. Első. Hát volt árvízünk, kis árvíz és nagy árvíz. Szerintem mehetünk, mert itt ugye ennél még lesznek majd látványosabb fotók is. Itt ugye látszik az, hogy ismételten az óvodások és iskolások, ami gondolataink és lehet majd egy igényünk szerint is itt voltak a helyszínen, itt a Trianon emlékműnél. Lapozhatunk tovább. Ezért volt itt egy választás is. Meg kell említeni a Pilismaróti, a PSC-nek a bronzérmét, amit a bajnokságban elértek, egy nagyon jó hangulatú átadó ünnepségen. Az MLS képviselője és Erős Gábor képviselő úr is a helyszínen volt. Lehet, hogy fájt, hogy az ezüstérmet elveszítették, de mindenki örült, én azt gondolom. Itt a Pintyőkék táncegyüttes volt, aki felvezette Pétervári Molnár Bendegúznak a díjátadóját, aki az egyik olimpikonunk, ugye ő résztvevője volt a párizsi olimpiának, és ahogy akkor is mondtam, volt alibink arra, hogy nem vettük fel a telefont. Igenis, elismerjük, akkor azért nem vettük fel a telefont, mert nem akartuk, mert a Bendegúz evezett. Tehát nagy örömmel láttuk. Ugye a falunapon készült Rómana Ketelka alelnök asszonnyal. Mind a reformátusoknál, mind a katolikusoknál többet és többen megjelentünk. Itt a pályázatnak volt az átadója, a református gyülekezet pályázott, és a gyülekezeti háznak a felújítását mi a magunk eszközeivel támogattuk. Árvíz, ahogy a képek önmagukért beszélnek. Itt egy pillanatra megállnék, de majd visszafelé haladjunk szerintem a következő napirendi pontnál. Menjünk akkor a végéig, és onnan lépegessünk majd vissza a következő napirendi pontnál. Igen. Jó. Csak ez most magától küldett. Picit Jó. Addig ennél a napirendi pontnál ezt akkor befejezve, áldott békés karácsonyt kívánok mindannyiunknak. Bízom abban, hogy a nagyszülők a gyerekeikkel, gyermekeikkel és unokáikkal igazán meghitt ünnepi hangulatot fognak varázsolni a fa mellé, a fa alá. Nagyon bízom abban, hogy hasonló sikerekben fogunk részt venni a következő évben. Még akkor az ünnepi köszöntőből visszakanyarodok egy kicsit a pályázatokig. Nagyon nehezen indult a sportcsarnoknak és a kultúrháznak a felújítása, amihez még a szabadtéri színpadnak a megépítését is hozzá kellett rakni, hiszen egy helyrajzi számon szerepelvén ez is közbeszerzés köteles volt. Ugye az időpont
nagyon évelején jártunk, amikor már szerettünk volna szerződni, de a közbeszerzési döntőbizottság szerintem mindenki meglepetésére úgy döntött, hogy az eddigi győztest vesztessé nyilvánítja, és az eddigi vesztest, mert akkor már csak ketten maradtak az első kiírás után versenyben győztessé, és így a jogorvoslati lehetőségeket is figyelembe véve utolsó pillanatban tudtuk megoldani úgy, hogy határidőre elkészüljön a Magyar Falu programos színpadunk. És hát kezdetben párhuzamosan mentek a munkák, majd az árvíz után egyértelműen a sportcsarnokra fókuszálva eljutottunk oda, hogy gyakorlatilag ez már befejeződik. Lehet, hogy sokakban felmerült a kérdés, hogy miért zajlott egy időben, miért zajlik egy időben ez a két nagyobb rendezvényterünknek a felújítása. Erre egyszerű válasz van, az a válasz, hogy nagyjából egészéből tudjuk, hogy egy erőteljes monitorozás zajlik a már futó uniós pályázatok kapcsán, tehát nem akartuk azt, hogy bármilyen hiba csúszson a gépezetbe, és esetleg valamelyik pénzünket visszavegyék, mert hogy ugye a magyar kormány előfinanszírozza ezeket addig, amíg az uniós pénzek nem érkeznek, addig előfordulhat, vagy előfordulhatott volna, hogy esetleg valamelyik pályázatunk be fog bukni. Tehát így akkor mi mind a kettőt csináltuk, elkezdtük. Mondom még egyszer, a sportcsarnok az gyakorlatilag 98%-os állapotban van, és bár a befejezési határidő az április 11-e, ezt már most gyakorlatilag készre tudjuk jelenteni hamarosan. A színpad, ahogy mondtam, készen van, és az új évben a kultúrházat is be fogjuk fejezni. Igen, óvoda pályázat, ugye ez is ősszel került, vagy gyakorlatilag már tél elején átadásra, a Márton napi rendezvénnyel egy időben. Magyar Falu programban pályáztunk, és az óvoda belső terének a felújítására nyertünk 6 millió forintot. Nyilván nem vagyunk a saját pénzünk és vagyonunk ellenségei, tehát mi nagyon szeretnénk mindig 50 millióra pályázni, de erre nem volt reális esély, tehát hogyha az ember egy kicsit nyitott szemmel jár, akkor tudhatja, hogy sokszor a kevesebb az több. Tehát akkor én úgy gondolom, hogy egy bölcs döntést hoztunk azzal, hogy az óvodának a belső felújítása, ami sok esetben már halaszthatatlan, ezt megléptük, és sikeresen meg is valósítottuk. Nyilvánvaló, hogy az útépítések azok mindig prioritást fognak élvezni az elkövetkezendőkben is, mint ahogy az illegális hulladék kapcsán is voltak eredménytelen pályázataink, tehát azért nem csináljuk ezt, mert elfelejtettük megnyomni a zöld gombot vagy az entert, hanem azért, mert valamire nem kapunk pénzt. De ez viszont nagy öröm, hogy sikerült megoldani, itt ugye a Márton napi rendezvénnyel zárult gyakorlatilag év hivatalos része. Illetve igen, advent. A kamerarendszer kapcsán ugye most kikerültek ezek a táblák. A Pilismarót Fejlődésért Egyesületnek hálásan köszönjük azt a támogatást, hogy a sportcsarnokra, a Köztársaság térre és a Gesztenyés piacra kikerültek kamerák, ezt bővítik. Most oly módon, hogy az ő finanszírozásukban a Református Dombon is, ami egy forrópont jellegű terület a településen, van egy új kameránk, illetve hát figyelik most már a Gesztenyés piac mellett a főutat is. És a Dunapartra is tervezzük, szeretnénk ezt mindenképpen. Köszönöm. Szeretnéd az árvízi képeket újra? És azt gondolom, hogy az árvízi képeket újra akkor visszafelé kezdjük el.
az egyebek napirendi pont kapcsán azt gondolom, hogy szavaznunk nem kell, rátérnék a 4. napirendi pontra, az ünnepi köszöntőkre. Én azt mondtam, hogy árvíz, ez is víz, de egy más jellegű víz, egy kicsit kiver a víz minden alkalommal, amikor fogorvoshoz kell vagy kéne mennem, és ahhoz a fogorvosnőhöz kávézni fogok tudni menni, aki évtizedes távlatban szolgálta nem csak a dömösieket, hanem a pilismarótiakat is. Akármikor találkozunk, vagy beszélni kell Marcell Eci néniről, akkor mindig azt mondom, hogy valami nagyon-nagyon nagy dolgot tudhat az, akit annak ellenére rendkívüli módon szeretnek, hogy fogorvos. Tehát az ritka, hogy nem rettegnek tőle, hanem óriási tisztelettel beszélnek róla. Én is óriási tisztelettel tudok csak beszélni Eci néniről, aki nagyon fájdalmas arról beszélni, hogy borzasztóan fog hiányozni, de mindannyiunkban én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok élményt adott, és köszönöm, hogy elfogadták a meghívást a dömösiek is. Én kérném szépen polgármester asszonyt, hogy pár szót ő is szóljon Edith néniről, Eci néniről. Hát igen. Hát még annak idején, amikor még én kislány voltam, már ő tömte a fogamat, és most már én is megöregedtem. Ez az igazság. Nagyon-nagyon fog hiányozni. Nagyon nehéz találni helyette fogorvost, most próbálkozunk. És én is nagyon jó egészséget kívánok, és mi is már fogunk emlékezni róla, de már hogy csak elmentél nyugdíjba, mert még ugye ott vagy nálunk, úgyhogy még szeretettel várunk erre a pár napra Dömösre, és nagyon jó egészséget szeretnék kívánni, és tényleg úgy, ahogy a Balázs mondta, igaz, hogy a fogorvosokat nem szeretik, mint fogorvos, de mint ember, úgy bizony mindenki tisztelt téged, és tényleg mindenki nagyon hálás neked, és nagyon szerettünk téged együtt. És nagyon fogsz hiányozni. Azt tudni kell, hogy Edith tavaly nálunk 10 polgári kitüntetésben részesült. Ugye ez is betudható ennek az 52 évnek, amit nálunk eltöltött. Nem az én életkorom. Ez csak a hivatásodnak az életkora, a te korod az egy más dolog. Úgyhogy nagyon jó egészséget kívánok a továbbiakban, Edithke is, és élvezik a nyugdíjas éveket most már. Nagyon szépen köszönöm. Úgy megfog. Ugyanúgy lehet találni, de ember biztosan nem. Igen. Téged még anyukák vasában is ismertem. Ó, Istenem, te szép. Köszönöm. Ennek nagyon örülök. Lerakjam a székre? Igen, légy szíves. Elég nehezen tartanám, de nagy öröm. Köszönöm. Köszönöm szépen. Meg vagyok ma. Mi is köszönjük. Nem. Árvíz. Van még restanciánk. Szeretnénk egy olyan rendezvénnyel mondjuk megemlékezni az árvízre, ami már abszolút jó hangulatban fog zajlani. Ugye valamelyik este volt időm éjszaka is néha butaságban járatni az agyamat, de amikor láttam azt a hatalmas munkát és segítséget, akkor eszembe jutott, hogy egy labdarúgó kupát kell nekünk indítani. Az összes résztvevő csapat egy csapatot fog indítani, és hogy az árvízhez hülyek legyünk, nem mészcsík lesz, hanem homokkal fogjuk kihúzni a vonalakat. És Erős Gábor képviselő is jelezte, hogy bár megígérte, hogy szögre akasztja a csípot, illetve a partjelző zászlót, erre a meccsre vissza fog térni.
Én nagyon bízom abban, hogy talán a legtávolabbról érkező Nerpel Balázs urat szólítom meg először, hogy a DMRV is ki tud állítani majd egy csapatot erre a körmérkőzéses tornára. Nagyon korrekt urat ismertem meg Nerpel Balázs úr személyében. Egy árvíz az arra is jó, hogy az ember, ha ott kapcsolatokra tesz szert, és akár van egy közvetlen telefonszáma, akkor azt pro és kontra lehet használni, jó értelemben véve ki lehet használni. Úgyhogy elsőként akkor Nerpel Balázs úrnak szeretném megköszönni önkormányzatunk nevében az árvízvédekezésben nyújtott munkát. Köszönöm. Vízügyes csapat. Ez talán az utolsó kép volt, amikor elköszöntek Gyuláról, Szegedről, Pécsről érkezőek, de egy fix pontunk mindig volt, akivel már előtte is, itt nincsen rajta Magdolna a képen, ha jól látom, igen, itt a fiúk mentek el, de minden eddigi és ezutáni segítséget is egyelőre csak ebben a formában hadd köszönjük. Köszönjük. Katasztrófavédők, tehát olyan jó egyenruhákat láttam, hogy Csákvári Károly urat szólítom most meg, aki hagyna bújjak ki egy másik személyiségi jegyemből, hogy csibész is tudok lenni. Örömmel látom, hogy a nyugalom az jó hatással mutatkozott meg a testsúlyodon, Károly. Tehát abban az időben ő volt az egyik legfontosabb szereplő, amikor a katasztrófa védőkkel tartottuk a kapcsolatot. Nagyon-nagyon szépen köszönjük ezúton is ezt a munkát. Tóth tábornok úr nem tudott eljönni, pedig mi voltunk az a csapat, amely csapatnak ő volt az egyik irányítója, de ez a csapat semmit nem ért volna akkor, hogyha nincsenek olyan helyi erők, akik egyik pillanatról a másikra a lehetetlent is lehetségesé tudták formálni. Abszolút nem sorrendiség ebben, kinek milyen lehetősége, milyen eszköze volt a segítségadásra. Én elsőként helyi vállalkozók közül Baraga Gyula úrnak szeretném megköszönni ezt, de mivel ott van a szomszédjában Pintér Lajos úr is, a Pintér családnak azt hiszem, hogy a legextrémebb kérés az volt, amikor éjjel 3 órakor kért valaki 5 köbméter tört betont. Azzal nem tudtunk szolgálni, de például Murvát azt egy pillanat alatt a Juhász Transz vezetője, mindenese Zsolt segítségével és Máté Csaba úr segítségével, a Máté Bau ügyvezetőjének a segítségével prezentálni tudtunk. Tehát biztos, hogy tudjuk azt, hogy Pilismarót volt a legproblémásabb, Pilismaróton volt a legnagyobb a munka, de biztos az, hogyha, persze fizettünk ezért, de hogyha nem lett volna Csaba és Zsolt, nem lett volna Zsolt és Csaba, akkor ez nem működött volna így. Köszönjük szépen!
senki nélkül nem működött volna, de hogyha felelevenítem azt, amikor tudtuk, hogy a víz jön, akkor az első ember, aki a szakmai segítséget megadhatta, ő Kovács József úr volt, aki szintén helyi erő. Tehát micsoda szerencsénk van a vállalkozók mellett az olyan vízügyi szakember itt létével és jelenlétével, aki már 2013-ban is ezt a munkát végezte. Nagyon szépen köszönöm az utómunkálatokban, az utómunkákban való részvételt is. Apróságnak tűnik, pedig elképesztően fontos, hogy rend legyen és fegyelem. Abban, hogy rend és fegyelem volt az utakon, vagy az út mentén, abban pedig elégülhetetlen érdeme van a katasztrófavédelem, mellett, bocsánat, a polgárőröknek is elnézést, igen, az egyenruha megzavar. Tehát a polgárőröknek de rá van írva. Szóval egy héten keresztül itt voltak gyakorlatilag éjjel-nappal. Úgyhogy nem győzünk hálásak lenni, ezért nem tudunk elég hálásak lenni ezért, ez egy megfeszített munka volt. Akkor, amikor szóba kerül az, hogy mi mennyi pénzt adunk a Polgárőr Egyesületnek, akkor ugye szóba kerül, hogy Pésmarótól mi kerül felhasználásra. Remélem, hogy nem lesz minden évben az, hogy egy héten keresztül itt kell lennie a polgárőröknek, de ugye ez a kölcsönös, nem gazdasági, de mégiscsak segítség tanácsa. Úgyhogy így köszönöm meg. Köztársasági elnökasszonynak köszönhetjük a malacot, köszönhetjük elnök úrnak a látogatást. Biztos, hogy nem örülne neki, hogyha mondanám, de a fehér pólós úriember, akkor mégsem mondom ki a nevét, ő az, aki a legtöbbet volt itt, és a legtöbbet tett azért, hogy mi minden olyan dologban részesüljünk, amit Tóth tábornok úr mondott, hogy zab hajtja a jószágot, és nem az ostor. Ahhoz, hogy a kokosok, a honvédség résztvevői, bárki a katasztrófavédelem résztvevői, önkéntes tűzoltók, és akár a civilek is megkaphassák azt a roppant nehéz munkához kötődő ellátást, az nagyon-nagyon fontos volt. Tehát ezt már 70 éve tudott, hogy az infrastruktúrának meghatározó része a hadtáp, tehát az az ellátás, amit kapnak, és Gábornak ez, mégis kimondom, Erős Gábor képviselő úr, ez az egyik hatalmas érdeme, hogy nagyon-nagyon-nagyon flottul, nagyon eltökélten tudta ezt a segítséget megadni. A Vöröskereszt mellett mi a Táti halászcsárdától, az Esztergomi szakképzési centrum mellett, a Basaharciaktól is rengeteg mindent kaptunk, a Hévíz étteremtől is rengeteg mindent kaptunk. Nagyon köszönöm. Valakiknek nem köszöntem meg még ezt így. A hivatal dolgozói akkor, amikor eljutottunk oda, hogy baj van, akkor beálltak gyakorlatilag kérdés nélkül. Ugye ennek a dotálása vagy finanszírozása ez egy nagyon nehéz kérdés, de itt nem arról volt szó, hogy akkor szabadság, lecsúszták, nem csúsztathatják. Tehát ez ugyanúgy nem ment volna eltökéltség nélkül, mint ahogy említettem, hogy oké, egy vállalkozó pénzt kap a munkájáért, ez egy dolog. De azt nem lehet megfizetni, hogy éjjel valaki elalszik a kormány mellett mögött. Tehát ezt csak szívből lehet csinálni. Úgyhogy Tóth Julianna kolléganőmnek szeretném ezt úgy megköszönni, hogy ezt átadom, de a hivatalnak szól. Köszönöm. Köszönöm.
Nem tudom, hogy kihagytam-e valakit, segítsetek, légy szíves, segítsenek. Az nem érdekes. Találkozunk, amint az idő engedi, egy olyan rendezvényen, ahol már kósza bulis emlék lesz az árvíz, remélem, legalábbis pár óra együttlét után. Aztán nem várjuk a következő árvizet, de jönni fog. Köszönöm szépen, segítő, tökéletes képzárszónak. Én azt gondolom, hogy csak akkor fog megfelelő módon működni a falunk, mind kulturálisan, mind társadalmilag, mind gazdaságilag, hogyha segítjük egymást, és azok a szervek, szervezetek is segítségünkre sietnek, illetve mi is bármiben segítünk, akik egy település működésében meghatározó szerepet tölthetnek be. Boldog karácsonyt és boldog új évet kívánok mindannyiunknak, képviselőtársainknak pedig köszönöm Jedz úr mellett és a hivatali dolgozók mellett az egész éves munkáját. Köszönöm. Amennyiben nincs kérdés vagy kérés, akkor a kocintásunk előtt a mai testületi ülést 16 óra 49 perckor lezárnám, de nem zárom le, mert Jedző úrra néztem, és eszembe jutott, hogy arról még képviselőtársaimnak egy döntést kéne hozni, hogy ugye speciális okból került a holnapról előre ez a testületi ülés, és lett így rendkívüli testületi ülés, de aki, kérdezem képviselőtársaimat, aki tudomásul veszi, hogy a munkatervben rendes testületi ülés, rendkívüli testületi ülésé változott, és a napi rendeket mai napon megbeszéltük, azt készfeltartással jelezze. Köszönöm. Jogszabályok szerint ezt meg kellett tenni. Ezzel akkor 16 óra 50 perckor a mai ülést lezárom, bezárom.